Na szevasztok, ebben a videóban addig fogok játszani, még 100 kupa nem lesz meg. 36 kupám van, nem tudom mennyi idős lesz ez a videó. Ja, és egyébként majd lesz egy sorca, hogy meg lett a champion, azt is mindenféleképpen nézzétek meg. Azt boxolgassátok. Új. Ahogy bocsánat, nem beszélek olyan sokat, csak koncentrálok. Round 2. Lost Temple. Hát így. Így, itten, ezt így. Felrúgunk pár embert, főleg, hogyha nem hetrapolnának például. Így, né. Be is értek. Lehet, hogy nem fogok olyan sokat beszélni. Meg léci, iratkozzatok fel. 50 feliratkozónál együtt élőbe vévezünk, meg 1v1. Vagy esetleg még 1v10, ahogy gondoljátok, amennyien bejöttek. Hát ez elég rossz volt, de most kapott is a rugást. Ó, pedig olyan szép box lett volna. Na, klatcsolsz? Hát tapolni akartam az előbb, csak nem sikerült. Bum! Hát ez elég szorrugás volt. Pajzsot szépen benyomjuk, hogy el tudjunk menni. Úgy. Be is nyomtuk a boxot, hát nem igen elesett ki senki, mert olyan szor vagyok. Essetek már ki. Mindjárt én is jött ki. Meg is mondtam. Hát ez eléggé valósult el. Az szépen ki is esik. Egyébként igen, itt van a rank-upom.
Egyébként, hogyha 1000 feliratkozó meg lesz, akkor az arcomat is megmutatom. Szóval szerintem érdemes feliratkozni. Így megyünk. Előre szépen elhajtunk egy boxot, és majdnem le is estem. Mekkorát mentettem. Ott szépen levegőbe elboxoljuk. Itt jön egy ilyen kis bombardment, vagy valami. Nem tudom mi ez. Így ezt tehát fel akartam rúgni, de hát nem sikerült. Menjetek már innen előlem. Bum! Azt szépen nem boxoltok bele, pedig jó lett volna. Így. Úgy, amúgy. Így. Azt ide szépen. Átmegyünk. Innen ide. És innen meg ide. Majdnem elsők leszünk, az szép. Bam, felrúgjuk. Ez is jól játszik, csak nem annyira jó, mint én. Meg majd amúgy írjátok le kommentben, milyen videók legyenek. Lesz, hogy úgy, hogy a barátommal egyezek. Ha be akarjátok friendelni, akkor az a neve Joker Mini. Nem indulsz el te, karakter? Jó, hát ez kiesett. Ugorj át. Úgy. Be is ér... Nem értek be. Most már igen. Amúgy lehet, hogy egy több mint 2 órás lesz ez a videó, de nem baj. Ja, meg egyébként, ha nem láttátok volna a Hello Neighbor-ös videómat, az első részt, akkor azt mindenképpen nézzétek meg lájkoljátok is be. Meg jelenleg most töltődik fel a Hello Neighbor 2 videóm, szóval azt is majd megnézhetitek. Ez nem tudom, hogy mikor megy ki ez a videó, lehet, hogy holnapra. Mire ti látjátok addigra, ha jó tudom, akkor péntek lesz. Hát ezek szépen kihaggolták egymást. De béna fogás volt ez. Át is bagolunk a falon. Otten azt majdnem kiejtettük, és egy rugás. Így, Bam! Most nagyon ezt a kis kapusznis gyereket akarom szétszedni. Es már ki! Bam! És bam! Nem fogod túlélni. Kombózzuk már le. Mondjuk hiába mondom akárkinek. És valaki ki is esett. Egyébként igen, kérdezhetitek, hogy miért nem élőbe csinálom ezt, mert egyébként egy átlagos videó olyan 20-30 percesnek kéne lenni, hát csak nincs meg a 50 feliratkozó, mert azt írja, hogy minimum 50 feliratkozó, hogy élőzzek. És 10 feliratkozóm van egyelőre még. Egyébként nagyon szeretném meghálálni, hogy az egyik videómon majdnem 500 megtekintés van, úgyhogy még csak majdnem 15 videót töltöttem fel. Szóval mindenkinek köszönöm. Bam! Miért nem esel ki? Jaj! Menj innen, te hülye Ne kockázzál már, te bolond! Mit kockázol? Úgy, menj bele lézerbe. Az szép volt, ő is késett. 1v1 van. 1v1. Hát ez elég misszes box volt. Na, vagy te? Hülye. Puff.
Haj már meg! Azaz. Egy korona. Ide. Nagyon kis komoly, moonwalkos animátom van. Egyébként majd lesz egy olyan videó, hogy karaktereimet mutatom be. Egyelőre még nem nagyon spoilereznék semmit. Nem akarom megmutatni a karaktereimet. Jaj, nem rankedet akarok menni. Mert több mint valószínűen meg is halnék. Amúgy több mint 3 hónapig kilóttam a championért. Hát, vagyis még nincs meg a champion, de máma meg lesz, mert tudjátok, vannak ezek a daily friend boostok, és hát azzal meg lesz. Közben megnézem, hány óra van. Azért jó lenne 4 órára végezni ezzel a kis videóra. Igen, egyébként hallhatjátok a hangomon, hogy még iskolás vagyok, és miért nem iskolában vagyok? Hát beteg vagyok. Így. Az szép. Ottan el kéne sühinteni egy boxot, csak előre kéne valahogy menni. Úgy. Azt szépen bele sejtettük. Azaz. Itten azt úgy. Ne! Ott a rugás nagyon kellett volna. Lehet be fognak érni. Ezzel most leboxolom őket. Hajj meg! Puff! És pum! Be is értünk. Nem tudom, mit csinál ez a tetya. Hát, ennek a körnek vége is lett. Meg amúgy engemet is befriendelhettek. Mert látjátok a nevemet, mert igen, ott van. Ott van a nevem. Valahol. Megpróbálom most itt a trükköket beadni. Nem sok trükköt tudok itten. Annyit tudok, hogy így jövünk, és így bam. Igen. Ezt akartam. Lehet, hogy elsőnek még be is érünk. Igen, elsőnek be is érünk. Hát, igen, nem szóltam el magamat. Nem mondtam semmit. Amúgy. Jaj, menj már! Azaz, majdnem meghaltunk. Lézerdes könyörgöm, ez jó pálya amúgy. Amúgy írjátok le nektek mi a kedvenc pályátok. Nekem amúgy igazából a Blockdash, meg a Blockdash Endless, meg a Legendary BD. Azt szépen le is ütötték, de mindjárt én is leütöm ezt a gyereket. Jó, benyomta a láthatatlanságot, csak ilyenkor vigyázzunk, és innen felülről kell valamit alkotni. Hát ez nem igen jött össze, mert egy szar vagyok. Itten szépen, inkább pajzsozok, nehogy valami nagy boxos bolond ide jöjjön. Eski, puff! Mi? Azt nem találtam el. Hát ez elég nagy miss volt. Hajj meg! Nem, mi? Bolondulj meg, te hülye. Lássátok azért, azaz, meg is nyertem.
Itt a második korona a zsebembe. Amúgy lehet, hogy 3 vagy nem tudom hány részes lesz ez a videó. Mert lehet, hogy egy nap nem bírok végezni. Na, jaj, van megint a ránkedés, hú, de hülye vagyok. Egyébként a Champion rankos sorcomat az körülbelül olyan, nem tudom, olyan 6 óra fele láthatjátok majd. Vagyis máma, hát lehet, hogy holnapra töltődik fel ez a videó, vagy mára, de szerintem csütörtökre töltődik fel, mire ti pénteken lássátok ezt a videót. Ottan szépen be is adtuk a trükköt, hát elég nagy misszes box volt. Itten aztán azt kell csinálni, hogy végigcsúszunk itt a szélén, amit nagyon szépen be is adok. Jaj, ezt nagyon elrontottam. Azaz, az nagy volt. Itten amúgy nem szabad így átjönni arra, mert ez elég nagy hülyeség. Így szépen. Itt a szélén megpróbálok még elficegni, és sikerül is. Ez az. Hát itten lehet meg is halok, mert... Igen, meg is halok. Hát meghaltam. Hosszú lesz ez a videó. Amit most hallotok egyébként, az helikopter valamára itten fölöttem száll, csak éppen nem látom. Na, akkor lépjünk is ki, és kezdjük újra. Látom a helikoptert már. Erre van. Mondjuk igaz, hogy ti nem lássátok. Meg ha azt is akarjátok, hogy mi csak gameplay videók legyenek, nem legyenek ilyen, tudjátok, ilyen sima más videók, hogy nem tudom, megtanultam ezt a trükköt, meg ilyesmi, akkor ezen a videón legyen meg a 100 like. Amúgy igen, tudom, hogy nem nagyon dob be engemet a YouTube, mert most csak kezdő vagyok, meg igen, szarnak tartotok, meg minden. Igen, én is szarnak tartom magamat, mert tudjátok, mert igen, minden videós jobb nálam, mert tudjátok, van a Alex, Csigér, Hunter, meg el is estem, az is egy videós, az én vagyok. Meg van Kresser is, és ez is megint lestem. Hú, de hülye vagyok. Hát ezt már nem nyerem meg. De mit csinál? Hülye? Ez bolond. Akkor megyek itt. Na. Valamit még nagyon rövidíteni kéne. Azaz. Azt a pizzát szépen meg is ettük volna. Hát azt olyan szépen elrontom, mint soha. Vagy hát meg is mondtam. Hülye pók, menjünk. Már 19 perc azzal ment el, hogy komolyan mondom, 19 perc azzal ment el, hogy csak 2 koronát szedtem össze. Azt 50-szer legalább már meghaltam. Aj, komolyan mondom. Igen, amúgy nem kell leszögezni, ez a hang az, hogy unatkozok, azt kaparom a falat.
így jövünk, és pam! Hát ez olyan béna volt, mint még soha. Nem löksz ki, te bolondizé. Jöjjön hógolyó, menj már innen. Fogadjunk, 13-nak fogok beérni. Nem, 6-nak. Akkor 3-nak. Puty! Ennyi volt. Amúgy egyébként majd a videóban szeretném megmutatni, ha ezt a kört lejátszottuk, vagy mondjuk most is elmondhatom. Ha valaki megdönti a Super Slide-ban a rekordomat, hogy hány másodperc alatt vittem ki, az király. Azt be fogom követni, és ha nagyobb youtuber leszek, akkor annak veszek egy Brawl Pass Plus-t, vagy megveszek 10.000 gemet annak az embernek. A rekordom a Super Slide-ban 38 másodperc egész 56. Na nézzük, Jungle-ről mekkorát hozok. Biztos olyan szeret, mint meg soha. Azt szépen fel is rúgtuk. Menj innen. Hát ez olyan misszes box volt. De amúgy azt tudtam, hogy így végig kell suhanni a szélén, akkor jobb leszek. Vagy nem jobb leszek, csak mindenki jobb lesz. Úgy, mint pont most. Meghaltam pont most. Azaz. Hányszor nem tanálom én ezt a hülye izét? Menj már le! Nézzétek, amúgy itt van egy jó kis ilyen kis... Jaj, inkább jobb lesz, hogyha... Sietek! Azaz! Pont 8-ra beértem, úristen. Hú, de hülye vagyok, teljesen hülye vagyok. Szóval jobb lesz, hogyha én többet ilyet nem csinálok. Ha hallottátok, amúgy az anyukám volt. Na végre, nem végre, még na végre, most már eltaláltuk egyszer ezt a hülye pandát. Üssük már ezt a... Jó, hogy 2 panda is van. Jaj, uff. Már 2 ki is estek. Nem nagyon bírják a lézerdest. Lézerdes? Lézertracer. Nem mentél innen? Hát azt el is rontottam. Mert hülye vagyok és boxolok. Hashtag hülye én. Na milyen reward van már? De nem kell ez. Minek ez? Nézzétek meg, ki van maxolva az egész PES. Itt van a speciális megvan. Ez a nem tudom mi ez. Valami animáción. Na menjünk következő körre. Super Slide, léci. Super Slide. Jó lenne. Vagy Super Water Park. Super Slide vagy Super Water Park. Abba jó vagyok. Na, elindulsz még már amúgy? Hülye játék. Azaz. Super Water Park. Ebben nagyon is jó vagyok. Csak főleg nem az elején vagyok ebben jó. Azt a mekkora szép!
Hát de hülye vagyok. Ezt olyan szépen elvesztem, mint még soha. Na, végre sikerült beadni a trükköt. Főleg az lenne jó, ha nem robbanok fel ezekkel a hülye bombákkal. Itten felül végig kéne menni, hát az olyan hülye jump volt. Itten le kell jönni, ez egy szép levágás, mert az egész vulkánon körbe kéne jönni amúgy akkor. Így jövünk, azt a mekkorát megyek, mint még soha. Úgy megyünk. Itt az a trükk, hogy nem begyomjuk a traumot, hanem így megpróbálunk nem kimenni a csúszdából. Az a trükk, hogy nem próbálunk kimenni a csúszdából. Ez egy nagyon jó trükk, ha ezt beadjátok, akkor királyok vagytok. Na, végre sikerült bennmaradni, csak az a baj, hogy most meg úgy ki fogok esni, mint a szar. Vagy nem? Vagy de. Hát ezt ki is estem. Meg is mondtam. Ki nem gondolta volna, hogy én nem esek ki. Én nem tudom, miért csinálok ilyen videókat, teljesen hülye vagyok. Hú, de hülye vagyok tényleg. Szerintem jobb lesz, hogyha én nem boxolok, meg trükközgetek. Mondjuk azért jó pár trükköt azért be kéne adni, amit hibátlanul be bírok adni, főleg úgy, hogy hárman nem ugrálnak a fejemen. Haj, amúgy itten van egy olyan trükk, hogy itten át lehet ugrani. De béna vagyok. Olyan szar boxot csináltam amúgy most. Azt szépen le is rúgtuk, főleg, hogyha nem hajnék meg, akkor meg főleg lerúgtuk volna. Azt a... Menjetek, man! Azt olyan szépen lerúgtam, mint még soha. Úgy! És bam! 50 másodperc, egész másodperccel értem később be. Haj! Teljesen hülye vagyok. Jaj. Amúgy, hogyha valaki megkérdezni, akkor telefonról játszok, nem gépről, mint sok profi játékos. Fúj! Hülye csiga. Ó, de hülye boxolok. Tényleg olyan szar vagyok amúgy. Nézd meg, most is elmennek előlem, az nem tudom, mit csinált ott épp jelenleg. Most itt boxolni akar, én azt tudom. Nem, villámozik, akkor gondolom nincsen boxa. De ki ez a Oh! Nyertem. Mondjuk attól függetlenül nagyon kis köcsög. Ki ez a bunkó paraszt, aki magával együtt leül el? Egyáltalán ilyenek miért vannak a játékban? Nem értem. Fú. Na, döntő, ezt nyerni kell. Lézerdes vagy nem tudom milyen pálya ez, mert éppen nem figyeltem. Paf!
Dika gyerek az meg kipörgette a Helixet. Menj innen, Léci. Én nem vagyok itt, ezt csak most megmondom. Ez szép, jó. Be is töltött a rugásom, és most kellett volna szép nagyot boxolni. Amúgy espézni még nem tudok, vagyis valamennyire tudok. De nem annyira. Menj már! Innen! Na most itt nem csinálok. Hát ez teljesen bolond. Lekockáz a hülye gyerek. Lekockáz, értitek? Hülye ember. Nem értem. Bunkó paraszt. Nem durítom. Lekockáz. Mert igen, no, nem mondom azt, mert jó, és meg minden, és a kocka. De amikor level 15-ös kockával átalálkozsz, mozdulni nem bírsz, azt úgy repülsz elfele, mint a szar. Komolyan mondom, ilyen nincsen meg. Fú, ha elsőként most nem érek be, én nagy szar vagyok. De mit csinálok? És nem megy át, mert fos. Jó, hát elsőként az már nem érünk be, az biztos. Talán utolsó előttinek. Vagy még annyinak se. Mert fos, az nem megy át. Dobjál már fel. De mihogy? Szor. Fos. Húgy egyszerűen. Jó van. Üssé le. De lássátok, milyen izé ez. Utálom ezt a pályát. Persze, még előre is boxolom, hogy legyen jó neki. Hülye gyerek. Na már itt kéne tartsak legalább már 30 másodperce. De mert fos vagyok, azt megint mit csinálok? Utálom ezt a pályát, csak szólok. Fú! És nézd meg, hova dob már megint? A világ végére. Akkor legalább most már boxoljuk le ezt a gyereket. Jó, meg is hajtom. Ennyi volt. Mert fos ez a pálya. Utálom ezt a pályát, gyűlölöm. Undorító. Istenem. Mit csinálok? Biztos, hogy nem fogok 50 évet várni, hogy arra megint betöltsön. Fú, mit fogok kapni 44-es szintén? Most. 50-esnél azért már lesz egy szép kis legendari. De nem ranked, nem. Sima game. Mi ez? Ja. De tényleg iratkozzatok már fel, mert igen, sokan azt mondják, hogy jó van, ez szar videós, meg minden, akkor erre nem iratkozunk fel. Pedig én is töltenék fel nektek olyan videókat, mint például sok más jó videós. Jussél, a hülye golyó. Aha, elsőként leszek.
Vagy nem. Vagy de. Jó, hát elsőként már biztos nem leszek. De mit csinálok? Teljesen hülye vagyok. De miért megy oda az a hülye lézer? Jó van, akkor itten csinálom meg. Úgyis itten sok, nagyon jó vagyok. Azaz, mekkora box. És első, nem, másodikként. Nem baj, ez is jó. Mi ez a hang a játékból? Na jó, tudjátok mit? Sokan a Brawl Stars szeretitek, és előbb 100 lájkot mondtam, vagy nem előbb, de körülbelül előbb volt az. Hogyha 500 like lesz meg, akkor nem, egy fél évig Brawl Stars-ozni fogok. De hát nem sok esélyt látok arra, hogy 500 like meg lesz, mert kezdő videós vagyok még. Fú, már megint ezen az undorító pálya, komolyan mondom. Azt szépen felrúgtam. Most kell nagyot feszegni. Menj! Úristen! Ez jó lesz. Gyere vissza! Gyere vissza! Ez az. Itten... No, már valaki dobta volna azt a hülye izét. Mr. Beast késztet. Azaz. Mekkora? Azt a... honnan jöttem vissza? Hát ez eléggé elrontottam. Szépen benyomjuk a rugást. Nem sok esélyt látok arra, hogy megint be fogok érni, de azért próbálok valamit csinálni. Próbálok semmit nem csinálni, mert közöm nincs a játékhoz. Lássátok, már heten beérnék én be már. Nem, pont utoljára be fogok érni, úristen. Mekkora. Az ilyet nem mindenki megy.